Na hát szevaszok, csibészek! Már egy olyan videóval készültem nektek, amiben a reggeli rutinomat fogom megmutatni nektek. Igazából azt szeretném megmutatni, hogy hogyan is tudjátok túlélni az iskolát. Halló! Szóval, mint azt láthatjátok, minden reggelemet egy kamu telefonhívással indítom, majd nem tudom ti, hogy vagytok veled, de nekem olyan nehéz reggel a felkelés, hogy se tudom mondani. Na mindegy, azt akartam mondani, hogy nagyon fontosnak találom, hogy lentről szigeteljétek magatokat, és soha ne fázatok fel. Ezért többek közt én is alkalmazok egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon szép fehér gumicsizmát, amit még, hát, hát nem. Igazából lehet, hogy kémia teremből loptam. Hihihihi! Ezután jön a reggel legfontosabb része, amikor a ruhámat választom ki. Alapvetően láthatjátok most is, hogy elég nehéz a döntés, hisz két nagyon szép ruhadarabról van szó, de hát fontos számomra az antibakteriális hatás, ezért egy másfél liter parfümmel lefújom. És igazából ennyi, és onnantól kezdve már hordható is a ruhadarab, a ruhanemű. Ezután következik a reggel a második legfontosabb része, amikor is megállapítom magamról, hogy milyen jó pali vagyok, de hát ha szebbé akarom varázsolni magam, akkor bizony el kell tüntessem ezt a télapó bajuszt, meg ezt a közmunkás szakát valamilyen úton, s módon. Hi. Biztosan sokan tudjátok, hogy ha úgy veszük, akkor adott esetben házas ember vagyok, ezért nagyon fontosnak találom azt, hogy egy hatalmas pisztolytáskát csinálják magamnak, hogy egy nőcse szóljon hozzám a jövőben, és így teljes mértékben nőmentes lehessen az életem. Egyszer egy fogorvos megkérdeztem, hogy pontosan milyen fogkefét ajánl, milyennel mosak fogat, azt mondta, bármilyen a boltban megvásárolható fogkefe megfelelő, ezért is döntöttem ezen túró desszert mellett, melyet most alkalmazni fogok a fogam tisztítására. Jaj! Tudnotok kell, hogy naponta akár több órát is eltöltök azzal, hogy a ti üzeneteitekre válaszolok, hisz olyan aranyosak vagytok a komment szekciókban. Mostani reggel 83. leges legfontosabb része, mikor is a reggelimet készítem el. Tudnotok kell rólam, hogy én csak itt cukormentes, vegán, gluténmentes, laktózmentes, izémentes, azémentes, akármilyen mentes cuccokat eszek, ezért is döntöttem a mai reggelem mellett. Ez nagyon rossz. Fú, itt a még ennyi a reggel rutinom. Mivel jövök, ennyi. Háló, elég volt. Na hát, csibészek, az az igazság, hogy az így kell túlélni az iskolát. Ez rá a megfelelő recept. Ez egy ilyen, ugye gondolom rájöttetek, hogy ez egy ilyen ironikus reggeli rutinom videó volt. Viszont azt tudnotok kell, hogy van egy ilyen nyereményjáték, mert ez a videó a Braun támogatásával jöhetett létre, és az a lényeg, hogy nyerhetsz egy ilyen fain borotvát, mint amivel én keresztem le az arcomat. Annyi a lényeg, hogy írj nekem üzenetet Instagramon, tehát hogy Szabó Kristófvágot itt megtalálod, és a másik kérésem, hogy írj egy bármilyen kommentet ide a videó aljához, és akkor, hogy ezt a kettő feltételt teljesíted, akkor meg tud nyerni apurnak, anyurnak, karácsonyra, vagy bármikorra ezt a borotvát, és hát köszöntöm szépen a figyelmet, viszontlátásra, hi!